Stázika! Stázika! Stázika? Majd, ne fáradjon! Nekem ugyan hiába hízeleg. Jó, akkor kereken a szemébe mondom, maga egy tündér. Oh, minden házas ember ilyen csirkefogó? Nem, csak én. Oh. De hát nem tehetek róla, ha magácska rám néz azokkal a moszadzöld, égszínkék szemeivel, forog körülöttem az egész világ. Aj, nagy ég, ha ezt hallaná a felesége. Kinek a felesége? Hmm. Ja, hogy az én feleségem. Tudja, engem a feleségem egy cseppet sem zavar. Nem? Nem. Na hát, így beszél a mézes hetekben. Mézes hetek? Ja, hát ami azt a bizonyos mézet illeti. Abból nekem egy kis kanálni se jutott. Nem is hallgatom tovább. Ha az én férjem volna is más nőnek csapná a szelet, én... Igen, akkor hogy... mit csinálna? Hogy én? Igen. Hát nem is tudom. Megvan ez a 10 körben, megkapardám ki a szemét! Csak kapargasson! Ilyen gyönyörű kis ujjacskák, amik az is boldogságot okozna. Jézusom, a feleségem! A feleségem? Uh-huh. A feleségem! Bonifácius! A feleségem! Ki csatolódkodott a cipellőcském? Légy oly kedves és csatold már be! Ha megengedi majd én... Nem köszönöm! Erre való az uram! Igen, erre való vagyok én. Miért nem húzol csúgos cipőt, drágám? Köszönöm, édes. Na várj csak, és hogy múlott az én egyetlen drága kis icipici stázikám? Jaj, hát remekül szívem. Ma igazán elragadó vagy, drágám. Mondj már valamit te is. Mi az ördögöt mondjak? Valami forrót. Vasaló! Ma minden táncodat lefoglalom. Pardon, de a következő váltszert nem táncolod. Jöjjön, eljárunk este, ne várjon, jöjjön, csábító tánc. Néznek rád mindenki, ránk irigy, senki sem járja ezt így. Buckóna kezdjük, Buckó, miért vesztegetjük drága időnk? Járjuk el, te édes macskám, járjuk el, már szép lassacskán. Cukrocskám, kis macskám, járjuk már, minden kis percünkért kár. Miért forral tudsz rám a beszélni? Sohajtunk a búvának, rajtunk sosem lehet, hurrá!